De mivel nálunk mindenki maga viszi a labdáját, ezért nem kell. Figyelj! Segíts neki! Segíts! Úgy van! Csoma befele! Ez az! Máténak van mindenben jön Máténak. Tedd le! Fogjad! Á, basz. Ne engedd el, Szabó! Figyelj, Ádám! Úgy van! Ne pattintsd le! Jó! Fautolt! Gyere vele! Így van! Ez az! Szép volt, Ádám! Ne várj! Hamarabb próbáljuk meg lefautolni, és jó lesz az! Jó zárnak! Egyből ütni kell neki! Menjél már! Indulnak! Ott a Soma! Így is jó! Tovább! Na! Bátran! Úgy van! Basszus! Nem hiszem el! Szabi, ne engedd, hogy kizárjon! Menj közel hozzá! Fautold egyből, Ádám! Fautold! Szabi, mögötted meg! Jó, gyere vele! Jó, szép! Vigyázz, Máté! Hogy segít! Úgy van! Jól csináltuk, most jól csináltuk. Most jó, igen. Ez szokott lenni a gyengénk általában, ezt túléljük, akkor már jó esélyünk van. De most jól védekezünk, tehát. Fogod? Szép, ez az! Szép volt, Máté! Engedjük be, gyerekek! Jó! Lépett vagy hatot. Nem, csak négyet, csak négyet. Nyugodtan, semmi baj. Nem ütötte le is. Igen, Csak négyet, igen. arra várt. Igen. Vagy nem, de így volt. Haradám, Röccen! Hé, Ádám! Spori, ez egy kicsit fautos volt, hé! Hát, lökték két kézzel, gyerünk Peti, úgy van! Hátulról rögtön, két kézzel! Nyugodj már meg, Petikém! Nyugodj már meg! Nyugi! Nyugi, lefújták. Lefújták, semmi gond nincs. Vissza akart ütni. Igen, Simán visszaütött volna. hát már az előbbi fault volt. Nyugodj már meg! A hátulról viszont két kézzel ütött. Ez is kétkezes volt Ádámmal szemben egyébként. Úgy van! Bátran, Sobi! Ez a... Jaj, de nagy játék! Nyugodj meg! Nyugodj meg! Nyugi, fiúk, nyugi! Oké, nyugi! Hajrá, Röccen! Most már csak védekezzetek keményen! Fogja azt hozni a helyzetet! Úgy van! Hadd dobj el! Úgy van! És semmi nem volt egyébként. Szép volt, Peti! Szép volt, Peti! Hajrá, Arra kész! Röccen! Úgy van! Gyere, tolódj! Jó! Ez az, Tomi! Nyugodtan, Szabi! Hozzad, Ádámka, hozzad! Jó, most már... És hozd fel! Úgy jössz, jó? Figyelj oda!
Á, francba. Tényleg szó volt egy. Ha itt leüti, úgy indul, akkor pont jó. Egyet, leüti, akkor így van. Volna már dobni, mert volt feljön. Védekezz! Semmi baj, Ádámka, védekezz! Szóval figyelj, megvertem már védőjét már. Igen, túljutott rajta. Ilyenkor előbb jobb lábon és... Hoppá, Hopp, igen. Megvan! Szép volt! ez az Nyugodj meg! Ne kapkodj, Sziszi, ne kapkodj! Ne kapkodj! Vezetünk, Sziszi, 4-jel! Ne kapkodjunk! Nyugi! Ugyanúgy játsszuk, hogy eddig, zicserig! Zicserig! Zicser! Úgy van, Máté! Szép! Mindenben megy van neki, minden! Figyelj, szegénynek a múltkor semmi nem megy, sem most minden, ami kapura megy. Kurva jó játszik, igen. De van ilyen, amikor mindenbe megy. Kurva jó. Máté, amit a kapura dobott, minden gól volt. 4 perc, 5 gól. Jó napja van. Már meg jó labdákat kap. Épes volt. Így van. Állj vissza védekezni! Állj vissza! Állj vissza védekezni! Nem gól. Belefújtak már lépésbe. Lépett. Lépett, de le is fújta. Tudom, mert lépés volt már előtt. Nem baj. mondjuk, akkor ez meg ugyanaz volt. Ez is Gólig! Gólig, fiú! Gólig! Nyugodtan, alig van már 3,5 perc, nyugodtan. Állj ki neki! Már semmi. Indulj el! Úgy van, Somi? Nem baj. Verd meg kifele, Ádám! Úgyis jó. Máténak bemegy minden. Ennyi. Máténak minden bemegy. Tehát az... Akármit ráadott, hogy figyelj, de legalább toljuk rá a labdát, tehát az ennyit. ezt kell játszani Igen. most. Mindig ő kap. Szerintem Gödöllőn, de nem lőrinc is Morcsánokban. Ő bírja a legjobb. Tényleg. Játsz vissza! Hozd ki! Hozd ki! Úgy van. Tovább! Úgy van, tovább! Fala! Tovább, Szabi! Gyerünk, Ádám! Játsz vissza! Nem lehet így. Nem jó, így most már megálltál. Menjél már, Szabi! Figyelj, 2 perc van, 4 gól, semmi. Semmi gól nincs, gyerekek. Gyere! Nyugodtan, ne kapkodj, Szabi, nem kell. Szép volt! Má- Jó volt! Szép volt! Ilyenő bácsi nagyon fürge van. Lehet a sor cserél. Nem tudom, mit csinál.
Petikém, nyugi! Ne kapkodj, nyugi! Fordulj meg, Szabolcs! Életlenül is. Szabi már megint ott van. Szabi már megint ott van. Állóra figyelj! Ez a Szabi! Erről van szó! Agresszív! Utolsó perc a felüldözésre. Előzd meg, Ádám! Indulj végig! Állj meg most már állj meg! Állj meg! Nyugodtan! Ádámka! Utolsó perc! Nem baj, fia, utolsó perc nem kell kapkodnia, megvan a meccset. Verd meg! Ott van Somi, nem baj. És a lövés. Ha megfogadom, nehogy már még előjön. Még a kettő viszont. Jogi! Ez kellene! Megfogni meg nem tudom! Nyugodtan, semmi baj, 10 másodperc! Vidd végig! 10! 9! Vidd rá és dob rá! És dob rá! Dob rá! Nem baj! Szép volt, fiúk! Van. Az első harmadot? Ja, 2 perc.